A kiesést jelentő 11. helyen zárta az őszi idényt a Nyíregyházi együttes, amely 3 győzelem mellett 1 döntetlent játszott és 7-szer szenvedett vereséget. A téli szünetben történtek változások a játékos keretben, Nagy Csaba, Szűcs Balázs és Vasas György távozott, pótlásukra érkezett Balmazújvárosból, a balszélső Wiesler Máté és a beálló Munkácsi Robin. Kaplonyi Zoltán edző szerint jól sikerült felkészülésen van túl a csapat. Január 6-án kezdtük a felkészülést, volt benne egy pár ligakupa mérkőzés, ami nagyon jól szolgálta a felkészülésünket, ugye fontos volt, hogy játszhattunk egy NB1-es mezőkövesdi csapattal is. Nagyon sokat dolgoztunk, fizikálisan rendbe raktuk a társaságot, én úgy gondolom, hogy taktikailag is előre léptünk. Azt lehet mondani, hogy mentálisan rendben van a társaság, és mindenki érzi a felelősségét annak, hogy ugye miről szól ez a tavalyi bajnokság, vagy a tavaszi bajnokság, bocsánat, és úgy gondolom, hogy mindenki úgy fog hozzáállni, és bízom benne, hogy nem is lesz probléma. Egy évvel ezelőtt hasonló helyzetben volt a Nyíregyházi együttes, amelynek kispadjára akkor érkezett Kaplonyi Zoltán, és irányításával nagyszerű tavasz produkált az NKC. Gyakorlatilag lekopíroztuk a tavalyi őszi bajnokságot, jelenleg az utolsó előtti helyen állunk. Ugye tavaly sikerült ezt megoldanunk, ezt a problémát, akkor úgy indítottuk a tavaszi bajnokságot, hogy 5 mérkőzésből 5-öt megnyertünk. Most én bízom benne, hogy ez is így lesz, bár borzasztó nehéz ugye a sorsolásunk, megyünk most Ózdra, jön majd a Kecskemét, ugye utána megyünk Balassagyarmatra, illetve azokkal a csapatokkal, akik a kiesés ellen küzdenek, sajnos majdnem mindegyike idegenben játszunk, úgyhogy nekünk nagyon fontos lesz az, hogy ezeket a csapatokat idegenben megverjük. Az Ózd-Nyíregyháza mérkőzés pénteken 18 óra 30-kor kezdődik. A forduló további párosítása a következő: Kecskemét 60, Ferencváros 21 Algyő, Balmazújváros Vecsés, Balassagyarmat Cegléd és Békés Mizsek AC.